Rögtön az indítás Priskinhez. Emre lábáról pattan oldalra, Priskin pedig lecsap rá. Szabad rúgás nekünk. Mutatja Hamit Altintop, hogy semmit nem csinált. Ott a helyzet. Ez 11-es, kérem. Mit csinál a játékvezető? Kérem, Gerának ad egy sárgát, Gerának volt egy sárgája, kiállítja Gera Zoltánt. Gyorsan elvégezzük a szabadrúgást, Gera beindul, hát ezt nagyon megnézném, és meg is fogjuk nézni nyilván. 10 emberre fogyatkozunk. Hát ezt el se hiszem, esküszöm. Na nézzük, mi történt. Gera kapott az első félidőben egy sárgát, és most a skót játékvezető úgy ítélte meg, hogy egy 11-est eljátszott Gera Zoltán. Iszonyatosan nehéz lesz a folytatás. Kiment még közben Priskin is, meg Hajnal is a partjelzőhöz, hát ha a partjelző többet látott, mint a játékvezető. Meg kell, hogy mondjam őszintén, a játékvezető, hát ezt komolyan mondom, nem hiszem el. Ekkora óriási játékvezetői hibát, gyorsan elvégezzük a szabadrúgást, Gera lekezeli a labdát, hát mi az atya úristen, ha ez nem 11-es? Mi 11-es, ha ez nem az? Döbbenetes játékvezetői hiba. Gera hatalmas fügykoncert közepette elhagyja a pályát. Nem is értem, körülbelül a játékvezető, mint Makó Jeruzsálemtől olyan távolságba helyezkedett az esettől, nem is láthatta, ráadásul háttal volt neki Gera. Gyakorlatilag, ha valaki láthatta az esetet, az a partjelző. A partjelző az igatt a világon, semmit nem mutatott, önhatalmulag a játékvezető messziről jelezte, körülbelül 35 méteres távolságból, hogy álljon meg a menet, oda sétált és kiállítja Gerát.